Mitől lehetne a fenntartható divat népszerűbb? Hát például az ilyen felvonulásoktól, attól, hogyha az emberek ilyen téren is tudatosabbak lennének, és például jobban informálódnának, alternatív lehetőségeket keresnek, mert amúgy szerintem a legtöbb ember azzal köti össze a fenntarthatóságot, hogy ez baromi drága, pedig ez nincs így. Átüsd az embereken azt, hogy érdekelj az, hogy figyelj, ne vedd már meg a Temuról az utolsó szutyok szemetet, és hordjad egyszer, vagy egyszer sem, mert rájössz, hogy szar, és akkor oké, hogy visszaadják az árát, de hogy legyártottak egy szemetet, ide tették repülővel, nem vetted föl, vagy egyszer fölvetted, kidobod a kukába, Afrikába, Kongóba fog kikötni valahol, és ott meg belekerül a tengerbe, vagy elégetik a francba. Ez a kabát, ez 12 éves. És így tökre szeretem, és egyszer megvettem, drága volt, de hogy jó minőségű, nem megy szét, és akkor sokáig lehet hordni. Te mit teszel a fenntartható divatért? Sziasztok! Én Perc Claudia vagyok, a Fashion Revolution Hungary vezetője. Megpróbáljuk elérni a fiatalabb generációkat is, hogy tényleg belegondoljanak, hogy vásárlásaiknak igenis következménye van, és próbáljanak meg tudatos döntést hozni. Mitől lehetne a fenntartható divat még népszerűbb Magyarországon? Hát minél többet kell róla beszélnünk mindannyiunknak, főleg azoknak, akik mondjuk influencerek, vagy valamilyen szinten befolyással vannak a saját környezetükre, és mindenki influencer, most lehet, hogy 5 követője van, vagy lehet, hogy több millió. Egyébként tényleg jobban érzed magad valamiben, amit nem kiokádott magából egy fast fashion gyár, és nem gondolsz arra, hogy kambodzsai gyerekek állították össze, hanem azt látod, hogy mondjuk egy fiatal magyar női vállalkozó, akinek van egy víziója, egy álma, hogy azzal, hogy te hordod mondjuk azt a sportruházatot, azzal támogatod ezt az álmot. Mesélj, miért döntöttél úgy, hogy felveszel Fannát? Őszintén mindig egy nagy álmom volt, hogy esetleg lesz egy férfi kollekció is, amit hűen lehetne viselni, de önmagában így viccet félretéve szerettem volna tényleg egy jó ügy érdekében itt kiállni. Reni, neked mit jelent a fenntartható divat? Nekem azt jelenti, hogy inkább legyen kevesebb, de nagyon-nagyon jó minőségű ruhám, mint 15-20 darab a Sheinről, és amit te meg ti képviseltek, ez abszolút beleillik ebbe.